Sziasztok srácok, itt vagyunk ebbe a horror videóban, hagyjál, tehát Rakival fogok ma survivalozni, nem tudom kimondani, túlélőzni akkor magyarul, tehát túlélőzni fogok, írok gyorsan Rakinak, hogy figyeljenek már. Tehát ebbe a túlélőzünk, és egy horror játékba játszunk. És Rakival fogok videózni. Ugye most videózok vele. Várj, van kenyerem. Lesz kenyerem, nem most van kenyerem, mert lesz kenyerem. De most ne erről beszéljünk. Tehát igen, annyi a lényeg, hogy egy lakók horror bővítményt beletettem a játékba, ami 990 Minecoinba kerül a piac téren. Ennyi a részletek, és hogy ez a horror bővítmény benne van ebbe a játékba, és akkor ez lesz a neheze, mert nem csak egy sima túlélő lesz, hanem lesz igen egy ilyen nehezítés benne. Jó, csináljunk egy barkácsasztalt. Sziasztok, nézzük! Igen, de ez valaki még nem teljesen tudja, mert az a baj, hogy ő nem tud beszélni ide a kamerába. Vagy nem kamerával játszok, hanem képernyőfelvétellel, de most mindegy is. Jó. Fakart, fabalta, hát ez. Jó. Hát ez. Jó. Igen. Most nem mondom ki, hogy mit mondtam. És kimondtam. Ennyi. Hát ez szuper. Hát ez most komoly. Tehát, hogy most bányásznom kell köveket, olyan követ, amit én utálok, és azért kell a kő, hogy legyen kőcsákányunk. Amúgy jó gyorsan csináltam meg a kőcsákány, de mindegy. Ja, igen, kenyér. Kell kenyér is, de most csak ilyen marhahúst teszem. Jó. A marhahús amúgy jó sokat feltöltött bennem. De most miért? Most komolyan elmegy Raki? Ja, igen, elfelejtettem mondani, hogy miközben itt bányázgatok, hogy Raki MC-vel játszok, aki sajnos... Jó, nem is akartam megmutatni, ott amikor láttátok, hogy beléptem a profiljára, ott megmutatta az igazi nevét. Sajnos. De most mindegy is, hát ő neki lesz rossz, mert az interneten nem szabad megmutatni ugye a neved. Jönnek a zombik. És itt írja, hogy zombik. Jó, lezárta a helyet. Akkor most ezzel tudunk itt bányázgatni. Csak az baj, hogy nem sok ételem van. Tehát nem tudok annyira itt sokáig bányázgatni. Lássunk egy ilyen kis barlangot. Nem barlangot! Nem egy ilyen kis járatot, ahol el tudunk menni. Na, csináljunk egy ilyen. De csak nem. És akkor számításaim szerint már tudok csinálni egy kőbardát és kőkardot. Szuper! És tudunk csinálni egy kemencét. Kemence az mindig jól jön, hogy süssünk vasat. Úgyhogy most külön-külön játszunk Rakival. Nem külön-külön, az ő világomban van. Hát... És most az a baj, az a gond,
az a gond, hogy most rögtön beesteledett, mert alapból 3-an lettünk volna, csak Lada volt a harmadik, és sajnos el kellett mennie. Nem tudom, hogy hová. Na, nem, most mondom, hogy mi van, mert miért szólogat nekem. Miért tessék? Az hogy adta oda nekem? Ja, tudom, hogy. Tudom. Nem kell elmondani. Jaj! Jó! Ez az! Steak! Most lent kell töltenem ebbe a bányajáratban az éjszakát. És jövő, hogy mindjárt eltöl a kőcsákányom. És itt fogom megcsinálni a házamat. De az a lényeg, hogy ki kell játszanom ezt a játékot. Csak az baj, hogy ez nekem sok idő, mert mert itt bányászni amúgy én részemről mondom, hogy szörnyű. Ráadásul azért szörnyű plusz, hogy de mennyi fű van már itt, hát nem. Azt hittem, hogy só, de ma hát ez most olyan. És az a másik rossz dolog, hogy de most miért megy le a bányajáratba? Jó, mindegy. Tök mindegy. Jó. És meg fogom mutatni, hogy milyen szörnyek vannak. Ugye lakók. Tehát van falusi szörny, bárányszörny, és most gólem szörny, mert kecskeember, the man from the fog, the watchtower, a lot, the earthsender, the all-sailing one, the current devil, Krampus, hogy a fenébe van Krampus. Komolyan. De amúgy én már találkoztam ezzel a Krampusszal, és nem csodálom, nagyon idegesített. Mugyósabb köve. Csodálom. Ez a hülye pók. Utálom a pókokat. És azt mondja, hogy egy szív. Rip. Ne ripezzel. Jó, addig én szétkasszálok néhány kis rohadt undor. Először a csont. Ah! Help, fél szív, oh. De 1 milliméter közel volt hozzám. Jó. És nem... Az a jó dolog, hogy újjá tudok éledni. Na, és most hol van a rakikám? Legalább most lemegy a hold. Legalább lemegy az a idegesítő hold. Jó. Puskapor! Van ilyen, gondolom, egy csontvásztal szerezte. Nekem is van! Jó. Öljük a csontvázokat, jó! Jó, és még egy így. Azért, hogy jó PVM vagyok.
PVM, azt gondolom nem tudjátok, hogy mi. Elmagyarázzam, mi a PVM. PVM teljes nyelvben Players vs. Mobs. Nem, a kenyért azt meg. Kenyér az való életben is finom étel. Nem csak a Minecraftban, való életben is. Úgyhogy ajánlom, hogy aki nem laktózmentes, az egyen kenyért. De az már simán... Ez mi volt? Ezt ti is hallottátok? Megremegett a képernyő. Jó, nem tudom, hogy és hol valaki. Megint hallottam. Hogy most jobban hallottátok volna. Jó. Hát ez... Jó. Jó. Megint áttépézek Rakihoz. Jó. Fincsi étel, imádom. Jaj, de jó, az imádom. Jaj, de finom a kis étel. Jaj, megeszem a fejét. Mi? De... Hogy néz az ki? Ezt látjátok? És mekkorát? Mekkorát se... Big Mimic. Ezt ti is láttátok, hogy mekkora volt a szája, meg hogy nézett ki? Na, igen. És itt mutatja, hogy itt vannak ezek a bárányból is, van ilyen, meg falusiból is. És most válaszolni kellett a kérdésére. Aki kérdésére, aki kis ügyes kérdés. Jó, eltört. Akkor most fakarddal fogom. Nézzük erre a buta szamára. Nem buta, megszületett. Na mindegy. Ez itt mi? Ez meg... Mi? Ezt most kibányásszuk. Ezt ki lehet bányászni? Jó, nézzük. Food chain. Ja, azt tudom, ezt a börtönökbe... Meg mi van? Egy sír. Ez komoly? Hát ez komoly. Jó. Most az a másik baj, az a másik nagyon-nagyon nagy baj. Na, nézzük ezt a bárány. Kell a báránynak a húsa. Na. Na, valamit megolt. Rakikám. Ezt most komolyan gondolta, hogy megüt? Megüti Noetcraft 2015-öt? Ezt komolyan mondta? Jó, nem beszél. Az bölcs, hogy nyers húst teszik az ember, mint például én, mert én is egy ember vagyok, nem egy állat, például egy macska, az nem lehetek. Bánya! Jó, ott a bánya. Méhek, tudom, hogy méhek vannak ott. Tudom. Na. Csak mondom, hogy ennek a videónak lesz több része is. Mert... Jó, ennyi fa szerintem elég lesz. Fa, kell a fa. Na, menjen. Halló? Jó.
friss marhahús. Marhahús a Burger Kingből. Na, jó. Hát ebben a bányajárdatban nincs sok dolog. De azért bányászok követ. Szén. Jó. Ez az. Mennyi szén. Jó. Kiszedte a szénemet. Bár 7 darab szén az amúgy eléggé frappáns. Oké. És akkor csomaggyűjteményet is tudtam csinálni. Jó, már hogyha betelik a leltáram, mondjuk beteszem ezt. Meg... az amúgy az így, ez jól fog jönni. Jó. Leteszem a barkácsasztalomat. Csinálok megint egy kemencét. De először kőkardot kell csinálnom, meg ilyen hülyeségeket. Igen, kell a kemence. Jó. És akkor azt mondja nekem a mennyország, hogy most akkor várjak. Mesüssek. Nem fogok belépni a világjába, elutasítom. És közben most sem tudok enni. Ja, de tudok. Nyam. Jó, együnk még. Nem eszem. Ennél kell az emberemnek. De amúgy, amikor találkoztunk azzal a horror malacccal, láttátok, hogy ott sikoltott? Kb. Úgy sikoltott, mint a Gast. Tehát szellem. Kemény. Nem, még teszek sült birkahús. Imádom a sült birkahúst. Amúgy lávával is lehetne sütni. Nem, de bár. De bár. Nem, de bár. Oké, és most nézzük, hogy nyersanyagot találok-e. Nyersanyag. Jó, megint találtam valami hülyeséget. Ez szerintem valami lufi akar lenni. Visszatépézek neki. Ezt tudom, hogy ez csalás, hogy tépézek. De nem akarom, hogy szétváljunk örökre, mert szeretném, hogyha a videó róla is szólna. Viszont jó. Van hal. Na, nem menekülsz. Kell a hal. Hallod a halat? Szerintem meg nem hallod a halat. Mindegy, ez csak valami szóvicc. De még mindig nem megy le a nap. Ja, de már megy. Jó, sült lazac. Kell nekem sült lazac. Ha tudna adni a csáó. Most teledik, igen, tudom.
Persze, persze, tudom, hogy esteledik. És látom, hogy vannak itt halak. És kell a lazac parádé. Lazac parádé. Elbújt. Ha, de vicces. Tudom. Jó, nézzük. Miért bújt el? Na, most prankelek. Hú, tényleg esteledik, de ezt szeretem, amikor este van. Nem azért, mert lehet aludni, hanem mert meg tudok küzdeni a szörnyekkel. És amúgy itt írja, hogy... Na, hol írja? Itt van. Tehát néha esténként van vérhold, és hát most ugye este nem volt vérhold, úgyhogy most jó, nem lesz vérhold. Ennyi. Meglátom ezt a férködet, akkor ezek szerint nincs vérhold. De amúgy kár, hogy nincsenek ilyen félelmetes dolgok. Várj, csinálok valami beállítást. Csináljunk valami beállítást, mondjuk. Ja, tényleg nem lehet átolódni az éjszakát. Ennyi. Ez van még egy nehezítés. Na. Láttam ám. Jó, állítsuk. Hú, de most jól megprankeltem. Jó, addig én bányázgatok. Na, bányázgassunk egy kicsit. Az a baj, hogy ez a kör egy kicsit zavar. Jó, bányázzunk tovább. Így bányászok. Levendula. Orgona. De a levendula néve sokkal jobb. Jó, akkor én erre bányázgatok. És csinálok egy ilyen kis lépcsőt. Ez mi volt? Azt az arcot láttátok, ami ott volt? Na. Kemény. Kemény, hogy ilyen arcot kiad. Kemény. És mondja, hogy meddig tart a videó. Én sem tudom, hogy meddig tart.
De meddig kell felmenni ebben a hegyben? Eddig. Jaj! Oh! Jaj. Azt láttam, hogy az mi volt ott. Ezt tudjátok? Ő volt. Ez a The Unscendet. Na, ő volt az. Láttam, hogy ő volt. Ő oda teleportált hozzám. Na, én már találkoztam vele, és ő azt csinálja, hogyha megölünk, például azt írja, hogy sorry, I go. Azt mondja. Amúgy elég idegesítő, meg táblákat rak le, mint Herobrine. Csak abban, hogy Herobrine nem létezik az alapjátékban. És ilyen csiga lépcsőt csinál. Ez csiga lépcső. Ja. Jaj. Ez most a bevégző volt? Jól emeljek a csiga lépcsőhöz. Csiga, méga. Most a házat építjük, és az baj, hogy még mindig nem találtunk vasat. Csoda, hogy még nem éhezek. Beleteszem ezt a 3 fehér gyapjú, barna gomba, puska. Mit tegyek még bele? A csont, rohadt hús. Így kell csiga lépcsőt csinálni. Aha. Igen, szerintem így. Igen, szerintem így kell csiga lépcsőt csinálni. Tele van ilyen kővel. Az inventory. Elég itt még igen csinálom a csiga lépcsőt. És még innen hallom a zombik hangját. Hát nem elég még... Mi? Jó, azt mondja... A kopogtató. The Knacker. Itt írja. Az alatt. Jó, ide tépézem Rakit. Tehát a kopogtató ezt itt kiírja. Megint azt írja, hogy Raki túl magasról esett le. De amúgy jó hosszú ez a csiga lépcső.
Jó, építsünk fel. Ezek még... Láttátok azokat a szemeket? És akkor most... Az ott meg mi? Jó. Elépítek odáig. De amúgy segítek Rakinak egy kicsit. Kifogyott az íjam. Várjátok egy kicsit. Jó. Akkor. Akkor most be kell fejeznem a videót. Akkor most befejezem a videót, és később majd jelentkezem. Jó. Sziasztok!